Jeans! Fogom már veszi. Csak itt tartanod kell. A lábakat is csináljuk meg. Most jöttnek? Cicik! Ja, igen. De ne olyan közel, hogy nem látszik a majomat. Igen, na. Úristen! Remélem még nem vetted. Csöcs? Hova mentek már a picsába? Jó van, na, na! Ez idő kell jó munkához, a szarhoznak még több, na. Hoppádi! Ezt mindenki ugrom. Na, Na faszod. 3, 2. Nem baj! Faszom, Geci megharapott. Villám! Kellő? Csináltam egy szám. Ne jössz, tüske! Kosz megharapott. Na, faszom. K.O. egy méhecskét. Mi a fasz? K.O. egy mélyes. Hol mész, tőle? Menj már mindjárt jó. Olyan K.O.-t kapsz, bassz meg, anyától van K.O. K.O. egy méhecskét! Úristen! Meghajapott! Kurva anyám! Veszed? Bozd meg! Veszed! Mi az, hogy tangát rajzolsz rá, legalább akkor beszélent rajzolod. Petra, Mece? Ah, fáj seggem, várj. Ja, de hogy is. Képzeld ki! Hol a tiéd? Mász, megcsináljuk egyébként. Köble így van a levegőjét. Ó, ilyen kicsi fej. Ó, az már fej. Az van. Az meg. Kombozzuk meg. Azt nem találom meg. Na! Most büszke vagyok volna. Ranikacó! De hogy is. Most ez egy igen. Itt a kátya! Rejtek már közben! Szív! Úristen! Tatta! Bibi, azt csinált rólam! Ó, csinálsz! Ne csináljam ellével is. Anyád! Én meg Dávid. Egy skorpiórugást. Ó, bocs! Skorpió. Jó! Ali, Bazd meg, beesett oda! Ebből mi? Kombó. Ja, béke. Anyád! Ezt veszi a Petra. Ez majd nem baj. No! Lehet, ha megcsinálom a kis játékodat. Erre az állatom. Ja, de hogy... Ó, te Geci! Mellé. Ide. Addig voltam. No, tüske a pár. Kurva életben már megint ki az a hülye. Doci, Hát ez azért onnan hülye lehet a téged. Ez az jó, hogy Valaki segítene leállítani? Nem tudod, hogy kell. Anyád, ez finom! Kész van! Jó van, na. Dém! Vigyázz, majd csinálsz egy kompot! Tüske! Nagy bré! Jó. Jó, mi? Csak golyók is. És jön a Petra. Jó, És beegyik. menj már! Buzi mohari. Segdugott kátya. Mehet! Petra, ja de hogy is. Szum. Ne hallgass meg el szum.
Oh, kurva! Lakkos tudok. De hülye négyszemű. No, már pedig egy... Menj már innen! Mag előítéletes ezt ízre szemüvegesekkel. Oh, kurva! Már pedig egy... Hivatalmas! Tüske szőrös! Mohori apja kettőször annyira. Dávid.